Sziasztok, szép jó estét kívánok mindenkinek! Ma folytatjuk kalandjainkat Enkanomiyában. Remélhetőleg a végére járunk. Ott tartottunk, hogy be kell mennünk középre. Közben ez most jelent meg, ez a felkiáltó jel. Ja, elindult az új tesztrun. Aha. Jó. Nem tudom, ezt miért most dobta fel, mert negyed órája már játékban vagyok, gondolom 6 órakor engedélyezték. Ott tartunk, hogy be kell mennünk középre, és Andrew-val kell talán találkoznunk, nem tudom már. Ojvé. Utána kötözködik velünk ez a cucc. És addig eljutottam. Gyorsan stream előtt lenyomtam a weekly bossokat, és végre meglett a 3 koroná Naviára, úgyhogy nagyon örülök neki. Egy karakternél befeleztük a talenteket, amelyiknél mind a 3 kellett. Hát, szerintem ezeket majd hagyom későbbre. Hűha, hogy jutok ide be? Aha, éreztem. Oké, nézzük meg fönt. Ja, látom, az a waypoint is fönt van valahol. Gondoltam. Hoppá! Ó, nézd már, itt is van egy teleport, azt is összeszedjük. Aha, egészen oda fel kell másznunk. Aztán megnézzük, hogy mire jutunk.
Jó, hogy neked is mindenhol ott kell lenni. Csak így, -e? Na jó, azt szedjük össze. Csak mert ez most itt ideugrott a szemem elé. Szuper. Ezt a challenge-et is későbbre hagyjuk. Ó, még följebb. Újvé. De megvan ez a waypoint is. Ja, nézd, már itt valami csillog. Az igen. Kaptunk egy koronát. Na nézzük. Mi zajlik itt? Ha. Itt is van Andrew. Tudsz valamit mondani? Oké. Nyúljunk hozzá, ez köszi. Kikapcsoltuk a napot, what the fuck. Mi van? Szeretsz vajas rákot enni? Rendben. Tehát 3 darab valamit kell összekaparnunk. Hopp, ezt úgy gyorsan elnyomtam. Oké. Tehát... Újvé. Újvé. Gondolom akkor 3 különböző szigeten lesz majd ez a 3 cucc, amire szükségünk van. Ott az utolsó waypoint ezen a szigeten, azt is összeszedjük. Ó, ott is van egy fragmentünk.
Amit éppen kiszúrok, azt összeszedem, mert hát ha kell magához a küldetéshez is majd aktiválni ilyen jeleket. Ott is van egy fönn, bár azt még nem tudom, hogy szedem össze. Na csak. Ilyen magason vagy te? Nem elég magas, hogyha kazuhával megyek oda. Simán átrepülünk, nem? Úgyis mélyebben van. Mik ezek a ráják? Na jó. Irány az első úti cél. Egyébként most 3 mellékküldi. Aha, gondoltam 3 mellékküldit kaptunk ezen belül. A 3 különböző irányra. Nézd, ma itt is van még World Quest. Hát én most nem akarok ilyeneket csinálni. Én azt hittem, hogy elindul. A bunkó. Egyszer öljön már meg Bennett is valakit. Hol van itt waypoint? Ja, ott lesz valahol fönt, gondolom én. Aha, tetején. Akkor valahogy menjünk át oda. Nekünk itt majd lefele kell másznunk, de azt megnézhetjük, ha összeszedtük a waypointot. Csak hogy legalább legyen valahova teleportálni szükség esetén. Jó magasra tették. Ott is van egy... Itt tele vagyunk ilyen fragmentekkel mindenhol. Jó napot! Brutálisan sok kell belőlük. Vagy CG-rekkel, vagy mik ezek. Na. Valahol itt is van egy. De azt nem látom. Ja, ott vagy. Nekünk pont ide kell menni, micsoda véletlen. Majdnem egyenesen a résbe. Persze, hogy te nem ide jössz. Na jó, van ám. Oké. Ó. Titkos szoba. De rég láttalak titeket.
Oké. Az igen. Azt a. Ez gyönyörű. És nekünk most mi kell? Most nem tudom, hogy nekünk most éjszaka vagy nappal kell. Mert most iktattuk ki a napot, tehát feltételezem most éjszaka kell. Úristen. Ah. Ehhez nappalnak kell lenni, nem? Oké. És ez is az is átállt, tehát ilyenkor az összes közül egyet kell kapcsolni. Oh, fuck me. Nem ezt akartam. Ojvé. Oké. Oda kéne bejutnom. Aha. Ja, és így megcsináltuk. Nem csináltuk meg. Ho. Tehát először ezt ugye most van aktiválva. Ez fantasztikus. Hol volt ez eredetileg? Aha, most lenne ennek a helyén a rács, jó van. Csak rájöttünk. Ó. Ez fantasztikus. Oké. Egyet megcsináltunk, jöhet a következő. Gondolom, vagy innen át tudunk menni, vagy lehet, hogy ez magasabban van. Most már, ha bejöttünk, akkor nézzük már meg ezt a szírit. Ha itt van az erkélyen. Oké, nézzük meg először innen. Végül is át tudunk itt menni. Tehát, ha jól értelmezem, ez akkor fog eltűnni ez a pajzs, ha én átváltok éjszakába. És az éjszakai pajzs
meg akkor tűnik el, amikor éppen nappal van, tehát most azokon nincs. Nézd már a bunkót. Itt valahol van egy sigil. Le akarok én oda menni. Csak most az a baj, de ott fel tudok mászni. Vagy te hova viszel? Ne vigyél el! Nem akarok arra menni. Akkor fel kell másznunk. Na jó, tudod mit? A fenét. Az olyan hosszú mászás, előbb megcsináljuk, hogyha újra odafutunk. Félúton se lennénk, hogyha ott mászunk. Na. Ohó! A kis sniper. Ott egy waypoint. De itt fönt is lesz egy waypoint, azt ráérek összeszedni máskor. Na srácok, nincs kedvem hozzátok. Oké. De majd egy szíri kell valahonnan. Igen, feltételezem, hogy van valahol egy kapcsoló. Van itt egy sírkő mondjuk. Az dark. Oké, hol tudunk átváltani? Éjszakába. De az a helyzet, hogy nem látok itt a közelben kapcsolót. Igazán? Na maga kicsoda? És mit kever itt? Na, maga is ilyen pajzsos bunkó. Nézd már, leveszi rólam a bőrstöt. De nem szeretlek. Assz. Szép volt Bennett. Ja, hogy csak lemegy a pajzs és megfekszel? Hát azt jó tudni. Ó, nézd már. Hoppá. Olvasd már el! Mikoto. Mikoto nyugszik itt. Én most még egyszer nem fogok úgy lemenni. Keressünk egy kapcsolót. Valahol kell lennie, ott is van a... Nagyon jó. Érdekes egy mechanika különben. Kibekapcsolgatni kell a napot. Ó, az gyönyörű.
Nézzük meg, mi van itt középen. Oh, shit. Azt gondolom aktiválási sorrend. Oké. Tehát ez az első. Vagy ezt meg kéne De nem, mert éjszaka meg nincs itt. Vagyis nappal ez nincs itt. Mit csinálok ezzel? Hú, várjál, mi volt ez? Nincs... valamim. Ja, jó, azok indítozomások. Valamit kell csinálnom, de ez így nem működik. Az biztos, hogy ez a sorrendet jelöli, csak nem tudom, mit kell csinálnom velük, hogy... Nem értem. Ennyit kell csinálnom? Aha. Oké. Jó, azt hittem, hogy van valami más a dolog hátterében. De úgy tűnik, hogy nem. És van egy itt. Az mi a... Gyönyörű. Épp, hogy ide értem, te. Na gyere, kell a lootod úgyis. Oké, ez a lenti lehet az úti célunk. Oh shit, hello. Activate. Oké. Tetszenek ezek az 5 számjegyű összegek. Nem is láttam, hogy itt van ez a lyuk. Jajjaj. Oh, what the fuck are you? Jesus, okay. Quick, let's pack it up. De mit csinálsz? Az igen. Mondjuk itt pontosan nem tudom, hogy ilyenre tud. Ja, ez nem is az csak szűrje. Ezt most így nem tudom, hogy ide bent pontosan mire tudnám használni, de tök jó. De mondjuk, ha átváltok éjszakába, akkor értem, aha. Fölveszem, de nem enged át ugyanúgy. Akkor... What the fuck?
már ezt kipróbálom. És rajtam maradt. Az igen. Az igen. Ki van ezt találva? Azért nagyon kreatív dolgokat kitaláltak a játék készítői, hogy változatosak legyenek ezek a puzzle-ök. Talk to Aru. De azt hiszem vissza kell váltanunk nappalba. Mert valamit kiírt, csak nem olvastam el. Nem, éjszakába. Aha. Azért éve nem farmoltam ilyet, ezeket szedjük már ki. Au. Nem is Bennett mennél, ha nem fagysz meg. Oké. Tehát visszamegyünk középre. Azt mondom, ja. Aru barátunknak megszereztük ezt a 3 vackot. Yep. Ah. Tessék. Tehát le kell mennünk. Mikoshi vagy Mikoto? Mi volt ez? Mikoshi, ja. Mikoshi alá. Visapokat ölni. Vagy nem tudom. Valamit meg kell harcolnunk. A visapokhoz van valami köze, hogy azok befogadják a nem tudom micsodát. Mert ezek ilyen speciális visapok. De megmondom őszintén, kicsit elvesztem ebbe a sok szövegbe. Nem beszélhetünk ezekről a próbákról. Akkor híleljünk be. Ups, goodbye. De mélyre megyünk. Az igen. Gondolom leugorhatnék, de most már nincs sok messze, úgyhogy megvárjuk. Ajjajjaj.
finom. Let's party. Showering you with praise. Let the world come alive. To ashes. Hey there. Hey there. Coming at ya. Haha. Nem voltatok ti erre felkészülve. Andrew? És te hogy a bánatba kerültél le ide? Aha, tehát Andrew is Enkanomijából származik, ahol egyébként a bűnösöket száműzték. Epizód. Igen. Szóval átvertél minket. Az kemény! Oké. Tehát Andrew egy Abyss Lecter. Az kemény. Watch out! Let's light it up! Everybody stand back! Hey there! Attack! That's the way. Time to shine! Ja, hogy vannak még ilyen kis csicskásaid is, mi? Strike a pose! Ez jó. Mert keresett ugye egy könyvet, amióta ide jöttünk, és hogy hát nem találja sehol, mi van, ha nálunk van a könyv, akkor ő most majd jól elintéz minket, aztán elveszi a hullánktól, és akkor... De mi lenne ennél a csávónál, amikor tele van mentával, káposztával, meg hússal? Ez kurva jó. Jaj. Paimon nem száll szembe velem. Legalábbis nem hiszem. Szóval fogunk még találkozni. Oké.
És azért jó megszenvedtük ezt a csatát HP ügyileg. És vissza kell mennünk Enkanomiyába, hogy leadjuk a küldit. Azt hittem, hogy ennél több van még hátra. Ide jövök. Tsuyuko! Reportolhatom én is Kokominak, hogy mi történt, ha gondolod. Ha! Tényleg azt hittem, hogy több van hátra Enkanomijából. Jó, nyilván még van mit felfedezni, meg farmolni, de azt nem akarom így stream közben csinálni. Milyen avatarom van? Ja. Nem semmi. Wait, volt még egy. Aha. Ja, az van, hogy most nem akarunk viselni, igazából ki akarok húzni ezt a bannert, ezt minimum megvárom, hogy milyen utána, mert már elfelejtettem. Igazság szerint még mindig ott vagyok, hogy zsonglira szeretnék gyűjtögetni. Kivéve, ha olyan karakter esik a háttérbe, akire szükségünk van. Mit tudom én, mindig vannak ugye más 5 csillagosok is. De ahogy elnéztem, ezek általában a standardek. Nem tudom, hogy mindig a standardek, vagy csak hol így, hol úgy. Ezt még nem figyeltem meg, de feltételezem, hogy azok mindig standardek. Nem akarunk most még egyszer leugrani. Először is híreljük be magunkat. Szerintem akkor, ha már feljöttünk, megcsináljuk a... Ha még nem csináltam meg a reputation-öket, nem emlékszem rá, hogy tegnap foglalkoztam-e vele. Aztán, ha belebotlunk valami World Quest-be itt a felszínen, nem csináltam meg semmit, jó van, akkor meg azokkal fogunk foglalkozni. Van 3 requestünk, hili csörlöket verni, Kairagit verni, és Yashiori Islanden öldökölni, az igen, mind a 3 támadós. Azt eltüntetjük. Hát mivel Enkanomiyában végeztünk, most átírtam egyenlőre a címet, hogy ne vezessünk félre senkit Enkanomiyával. Hogy most a reputation-t csináljuk. De ezek csak táncikálnak, miért kell őket bántanom? Let's light it up. Feeling lucky? Hiya! Ha! Oh, Hiya! Ha!
Nézd már, csak nem lejött a pajzsod véletlenül. This one's got your name on it. Azt hittem elünk odáig. Túl messze volt. Minden dropot összeszedtünk, az igen. Next! Nézzük. Itt meg jó kis szamurájokat kell ölnünk. Két miniboss. Feeling lucky? Cha! Ha! Ha-ha! Ah! Hey there! Mit akartok ti? Oké, és a harmadik. Yashiorin. Megyünk innen. Mindig reflexből megtámadom ezeket a bone marrow-kat. És ide. Furcsáltam is, mert azt mondta, hogy többes számba beszélt róluk, és mondom, what the fuck, van itt egy darab. This one's got your name on it. Nem droppol? Hey there! Hiya! Ah! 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 Pofon. Oké. Akkor visszamegyünk, megcsináljuk a 3 bounty-t. Na, lássuk. Pont nem lépünk szintet belőle. Veled kezdjük. Mindig a 100-osokra megyünk rá, mégiscsak az adja a legtöbbet. A proper send-off! Feeling lucky? Ha-ha! Hiya! Hey there! Ah! Take this! Feeling lucky? Ne hílelsz, nem hílelsz. Én viszont igen, egy picit. Egyetlen egy töltést. Nyilván akkor jár le. There are still documents that need to be seen by the Commission. Mhm. Szuper. Mindenki full HP. Egy pipa. Következő. Hú, itt hogy megszívtam egyik alkalommal.
Talán múlt héten. Itt csináltam a bounty-t, de közben volt itt egy daily commission, egy ilyen napi küldetés, csak én azokat általában megcsinálom ilyen leyline-okkal, meg doménekkel, és annyi minden jött rám egyszerre, hogy úgy összeraktak, mint a húzat. Esélyem nem volt. Valami 15-en voltak rajtam egyszerre. Csak úgy nyelte el a HP-mat a föld. Bennett, what the fuck? Going in. Yeah, let's light it up. Watch out. Tap. Head knife. Furinának már nem marad. Ne lövöldözzetek! Ha már elő vagytok, akkor gyorsan healeltünk egyet veletek. És jöhet a harmadik. Ezt is tudjuk, hol van, mintha mindig ugyanaz a 3 lenne. Azt figyeltem meg. Se baj. Legalább hozzá vagyunk szokva. Oh, fire. Well. Strike a pose. Get out of here. Hey there. Tap. Ah. Ah. Mindig Furina kapja utoljára a healt, mivel eleve ő miatta bukjuk a HP-nkat. Ezért nem érdemli meg, hogy elsőbbséget élvezzen. Na. Megvannak az a heti reputation-ök. Menjünk van, 10 rezinünk van. Gondolkodok, hogy lehet, hogy kéne farmolgatni egy kicsit. Az a baj, annyira úgyis tudom, hogy milyen artefaktokat kapnánk, és annyira nincs kedvem nekiállni. Pedig kéne, mert szeretném legalább Naviát teljesen befejezni. Mit tudunk még csinálni? Milyen küldünk van? Befejezzük? Tudjátok mit? Milyen quest? What the fuck? Ne. Akkor egy picit haladunk az Arkon Quest-tel is Inazumában. Inazumában? Nem Inazumában. Igazából be akartam fejezni az eventet, mert a harmadik küldi van hátra. Nem más ledaráltam. De beleszólt az Arkon küldi a harmadiknak a helyszínébe. Hogy picit... éppen hogy kinyitottam. Picit akkor itt belenézünk. Welcome. The Adventurers Guild told me to expect you to. Nem is emlékszem már miért jöttünk. Itt akarunk Kusanarival találkozni, vagy... Ja igen, ezt akarjuk kideríteni, hogy tudunk Kusanarival I see. találkozni. So Catherine's the one who sent you this way. Ha!
It's true that the Eremites' network is vast, but even I can't help you meet the Dendro Archon. Wait, Why is that? seriously? That's... Afraid so. The Eremites aren't terribly religious, so we don't know much about divinities. As far as the Akasha goes, we can access even less than you. We originally came from the desert. The gods there died off long ago. Since those days, we've used our own two hands to carve out a living. We don't beg gods for their aid. It isn't just us, though. If you ask me, I think most in Sumeru aren't interested in Lesser Lord Kusanagi. Ugye, mert mindenki még mindig Greater Lord Kusanaliért van oda. Why's that? Just take the Academia, for example. They're the ones who truly rule Sumeru. Although Még they Greater believe in Lord gods, Rukadevata, most of them only care for the late Greater Lord Rukadevata. In their eyes, she was the one who founded Sumeru and gifted us with the Akasha. Lesser Lord Kusanali just happened to inherit her legacy. Because of the Academia's influence, most citizens are more familiar with Greater Lord Rukadevata and hold her in greater esteem. Not to mention that Lesser Lord Kusanali never makes an appearance, and the Academia never announces anything about her. As far as the people of Sumeru are concerned, she's just a god that exists. And that's all. Really? Aw. After hearing all of that, Paimon sort of feels bad for Lesser Lord Kusanali. Ha! But who knows? We're all just guessing when it comes down to it. Besides, I'm sure the God of Wisdom doesn't worry about her reputation among people like us. All right. Well, thanks for the info, Osfond. No problem. Always happy to help out the Adventurers Guild. Roppantul nem egyszerű találkozni Nahidával. Seems Osfond was right about most people's attitudes here. Not only are they not interested in the Dendro Archon, they even say stuff like, if the Akasha doesn't think I should know, then I don't need to know about it. We've been asking for information non-stop ever since we got to Sumeru. But the harder we try, the more helpless everything seems. Isn't there at least one person in this entire city who cares about Lesser Lord Kusanali? Oh, you two are interested in Lesser Lord Kusanali? Huh? Who are you? From the sound of it, you two are Outlanders who recently arrived here. You've been asking around for information on Lesser Lord Kusanali, right? Dunyarzad? Oh, I'm sorry. I forgot to introduce myself. I'm Dunyarzad, one of Lesser Lord De ja, Kusanali's ezt a faithful nevet followers. valahogy megjegyeztem, mert nagyon sok dolgunk lesz vele a Sumeruban, azt tudom. Oh, really? Then do you know how we can meet with her? I'm afraid I can't help you with that. But your conversation earlier did happen to remind me of a legend about the Dendro Archon. Igen, és miféle legendára emlékeztetett? Sure. It goes like this. Long, long ago, there was a man who heard a prophecy. It predicted that a great calamity was about to befall him. Panicked by what he heard, the man sought out the Dendro Archon in hopes that she would bless him with the wisdom to help him escape his predicament. The man journeyed across deserts and through rainforests and experienced tribulations of every kind. However, he still couldn't find any trace of the Dendro Archon. In despair, he thought, alas, the Archon has abandoned me. He then had no choice but to sorrowfully resign to his fate. Okay, and then what happened? And then, the calamity came. But to his own surprise, the man felt somehow emboldened by the trials of his journey. By relying on his own strength, he managed to overcome the adversity. At that moment, a bird perched upon his shoulder. This bird was, in fact, an avatar of the Dendro Archon. Ajha. She's, oh, Archon Seeker. Do you now understand? She and her wisdom have long been found by you. Along your journey, we were in every flower and blade of grass, every ray of sparkling sun, and every breath of dancing wind. So long as you continue to think and ponder, we'll be wherever you go. Lenyűgöző történet. Yeah, thanks for the story.
feels all warm and fuzzy inside after that. In a way. It seems like this story is also one of the Dendro Archon's avatars. Dunyarzad, since you worship Lesser Lord Kusanali, can you tell us anything else about her? Of course. So did you two know that, I'm terribly sorry, but it seems something's come up now. Let's chat another day. Ah ja. Hey, wait! What the heck just happened? Szerintem valami köze van ezekhez az emberekhez, akik itt It looks like elkezdtek they're searching for kérdezősködni. someone. Dunyarzad was acting super nervous just now. You think they're looking for her? Úgy tűnik. This stinks! We finally managed to find a lead about Lesser Lord Kusanali! We can't let them get in the way now! Let's see if we can get rid of them. Then we can catch up with Dunyarzad! Hey, have you two seen a brown-haired girl wearing a purple top and a long blue dress? Did she have bandages wrapped around her wrists? Yes, that's her. Did you see which direction she went? Yeah, she went that way. Quick, after her! Nem pont arra ment? That should keep him busy for a while. Let's have... Megmernék esküdni? Ja nem, mert arra küldte el őket, és erre ment Dunyarzad. Wait, what? Ha! Hogy There you elbújt? are, Dunyarzad! We thought you might have been long gone by now. Oh, it's you two. Oh, you startled me there. You can relax now. We threw those people looking for you off the trail. Really? Thank you so much. Unfortunately, I believe there's still more of them out there looking for me. Uh-oh, looks like there's some coming this way. Huh? More of them? Then what are we standing here for? Run! No, wait, my body isn't in the best shape. It's difficult for me to run. És mi lenne, ha találnánk neked egy búvóhelyet? Okay, sounds good. There's a tavern on the other side of the port we can go to. They probably wouldn't expect me to hide in a place like that. All right, let's move out. Stay behind us. We'll keep an eye out for anyone looking for you. Szóval lopakodunk. Vagy nem? Nem. Jó. Man. Oh. Hello. We made it. Oh, they shouldn't be able to find us now. Wait, stand down, Dia. Dia. Pályamon befagyott. My lady, who are these two? They're travelers that I met on the street just a moment ago. They happened to notice that you were all searching for me, so they helped me hide. I see. In that case, you two should scram. There's nothing here for you. Wait a sec. Who the heck are you? And why are you shooing us away? I'm Miss Dunyarzad's bodyguard, here to see that she returns home safe and sound. My lady, let's get going. You've been gone for so long that your parents are worrying themselves sick. And if I refuse to go with you? It'd be easier for the both of us if you cooperated. But if you insist on not going, then I'll have to carry you like a sack of potatoes. Hey, Dunyarzad already said she doesn't want to go back. Why are you still pushing her? Stay out of this. You don't understand the situation. Sorry, my lady. Even though I'm your bodyguard, your parents are my employers. I have to answer to them. How much? Wait, what? How much more do I have to pay you to become your employer? So you never listen to my parents ever again. Double? A triple? Give me some time and I'll get that much. My lady, this isn't about Mora. I don't know what you think of us Eremites, but let me say this. I like Mora, but I'll never go against my principles. That's why I'm here looking for you. Sure, it's an order from my employer, but my conscience was also telling me it's the right thing to do. And knowing your health, carelessly running around like this is gonna hurt ya. For the sake of those who love you,
Don't be stubborn. No, you're wrong. I'm aware of my limits, and I know what I'm doing. Honestly, the only people being stubborn right now are my parents. And they know perfectly well that it makes no difference if I'm at home or not. They still won't accept reality. And every time I bring this up, they just change the subject. Dia, you've been living with us a long time already. This should be old news to you. Dia, I know it hasn't been easy for Mother and Father, and I'm grateful for everything they've done for me. But there's someone else in this world I'm also grateful to, because she saved me. The love I have for her is the same I have for my parents. This is my life and my last chance. So I want to do something meaningful. My lady, are you sure what you're doing now is meaningful? Yes, I'm sure. At least, it is to me. Fine, I won't ask you to return home anymore. But let me make something very clear. I'm only doing this because I respect your determination, not because I agree with you. Thank you, Dia. Sorry for being so rude just now. My nerves were acting up. And I even brought up your payment in such an offensive way. Don't worry about it, my lady. I did say that I like Mora. Besides, that's our next topic of conversation. Yep, akkor most dupla vagy tripla? Today's little excursion caused such a ruckus that every single bodyguard at the estate was deployed. It wouldn't be easy to hide things from your old man. Since this definitely won't be your last escapade, here's a little tip. You should at least make it look like your room and things are still in order when you leave. Also, you'll need someone to cover you for when you're out and about. So, I'll let you hire me, my lady. This way, everyone wins. As for the pay, let's say half of what your father pays me. We can settle the bill when we return to the estate. Okay, deal. Szóval fél áron vállalod, jó? We've reached an understanding. Jó vagy? I'm fine, really. I just feel a little tired now that things have calmed down. My lady, stop trying to look tough. We're already in a tavern, so let's rest up and grab some grub. I'm sorry for worrying you two. If you don't mind, I'd like for you to join us. Sure, after you rest up, we want to hear more about Lesser Lord Kusanali. Ja. Ha! Well, if it isn't Dia. Haven't seen you in nearly half a year. Word on the street is that you're a bodyguard for the Homayani family now. Ha! Don't you find that kind of work boring? Nah, you get used to it. How about a menu over here? You got it. Huh? Isn't this little Miss Homayani herself? We don't get to serve personages like you very often. We'll be sure to prepare our very best. Thank you, sir, but there's no need. I don't have a lot of Mora on me, and I really ought to save as much as I can. But please bring these two the best food you have. They're my new friends, so I want to be a good host for them. Kifizetjük a saját Wait, kajáinkat. we're paying for ourselves now? Aw, Paimon, van rá keret. try something fancy, but we aren't exactly loaded. Guess Paimon will settle for something ordinary. How about our charcoal-baked agelena cakes? They're our signature snack, and they run cheap. Look, other customers over there are eating some now. Gondolom ez akar lenni, vagy nem tudom. Mert az valami hús, az... Mondjuk abban zöldségek vannak. Én feltételezem ez akar lenni a sütemény, de ez is valami dióféle. Nem tudom az agilenek, az mi a franc. Gondolom, hogy... Kind of burnt and dry. Ja, szerintem az az. Paimon will pass. Előtte már sütöttél pedig slime-ot is. What do you have against my slime dishes? Dunyarzad, we asked a lot of people when we first arrived. and almost Mekkora no one was edények ott interested van. in Lesser Lord Kusanali. So, what made you want to follow her? Well, remember when you asked me if I knew how to meet the Dendro Archon?
Even though I don't know how, I think I've actually seen her before. Huh? Really? Yes, it was when I was a child. At the time, my illness had kept me bedridden for the better part of a year. I was stuck inside and couldn't make any friends, and my parents did their best to find treatments for me. But even then, the Akasha didn't have any helpful information. My younger self no longer had any hopes or dreams. One flare-up was so bad that I was in a semi-conscious state for several days. Then one night, I woke up alone in my room. I was terrified. My body was paralyzed. Even if I cried, there was no sound. Ez ismerős. De utána, amikor felébredsz ilyen alvás paralízisbe. At that moment, an ethereal voice Marha spoke rossz. in my mind. Dunyarzad, don't be scared. You don't have to cry. Dunyarzad, don't be scared. You don't have to cry. Szia, Legolász. Who are Hát, you? How do Vagy you ilyen know my name? mindenes epizódban Enkanomiyát akartam befejezni, nem tudtam, hogy már csak 3/4 órányi van belőle hátra. Úgyhogy le lett darálva. Akkor megcsináltuk a reputation-öket, hogy lekössük magunkat Inazumában, de aztán kifogytam ötletekből, gondoltam, mivel még az utolsó küldi hiányzik az eventből, Nahida születésnapjából. Megcsináljuk, de az Archon Quest megfogta a helyszínt, úgyhogy most épp az Archon Quest-tel haladok egy picit. How do I explain this? Úgyhogy ebben a részben minden You van. might not be able to understand, but actually, I know everything about you. Jó, csak úgy fejeztem be Enkanomiyát, hogy a küldetést, tehát még azért majd kell, még waypointot is kell összeszednem, nemhogy ládákat. Csak az volt a mai terv, Really? de nem tudtam, hogy ennyire kevés van hátra. Of course. I know that you're scared of thunder, that you hate taking medicine every morning, and that you love counting the petals on your mom's skirt. Wow, you really do know everything. Dunyarzad, is there anything you want? Want? Not really. I can't go anywhere or do anything. Úgyhogy most picit még haladunk ezzel az Archon Quest-tel. But aren't you Ha a kimentünk a child? kocsmából, szerintem All children megnézem, have hogy felszabadult a Tell helyszín, me what you want, and maybe I can make it happen. és akkor megünnepeljük Nahida születésnapját. Dilukot, meg Kinicset. Az mind a kettő 40-es vagy 50-es szinten figyel nálam, még én se fordítottam rájuk elég figyelmet. Oh. I'm sorry. But I'm not powerful enough to do that right now. Then, can you be my friend? After that, the voice said, "Okay, I'll be your Akkor friend." Diluk az egész jól áll. Although my body was suffering during those days, Gondolom that voice farmolni kell hozzá. encouraged me and told me many wondrous things. Beyond my window was the flourishing Sumeru city. Beyond the city was a lush rainforest. And beyond that was the wall of Samiel. Deserts. And all of Tibet. Azon is gondolkodtam, hogy nekiállok artifaktot farmolni, mert van 10 darab rezinem, de aztán úgy voltam vele, hogy annyira nincs hangulatom. Meg úgy is tudom, hogy miket dobál a játék. Once I finally made it through that bout of illness, I couldn't hear that voice anymore. I told my mother about it, but she said that I must have been dreaming. Pedig én meg még Naviának fel akarom tolni a crit rate-et is, meg a damage-et is. Sőt, az attackot is fel kéne húzni olyan 3000-ig legalább, 2007-en áll. But I know that that voice was an Ó, figment of my elején. imagination. Before Mármint that, I had Sumeru never heard of Act 1. Tibet. És a hang a fejedben Kusanari volt? Yes, for sure. If it weren't for that voice, I would have never grown curious about the outside world. És ez a Nor would I Sumeru, have ez learned how to annyira read and hosszú enjoy lesz. so many books. Húha. Már eltántorítottak, nem is tudom, Kevin csinálja most, aztán mondta, hogy már herotja van tőle. Mert annyi beszélgetés meg mászkálás van, igen.
És That még az voice akt sparked a 1-be desire vagyok. for wisdom. És azt hiszem It 6 had akt to van have been the benne. Dendro Archon. I've been hoping for a chance to repay her kindness. In fact, I was running around today to help prepare the Sub-Zero's festival for her. Sub-Zero's Festival, az igen! Micsoda egybeesés, hogy pont itt tartok, hogy erre készülünk, és annak az eventje megy. Na most akkor képzeld, hogy én nem nyomom el a szövegeket, hogy tisztában legyek, hogy mi történik. It's Lesser Lord Kusanali's birthday, which was the day that she was found by the sages. It's actually an old holiday that originally celebrated Greater Lord Rukkhadevata's birthday. When she passed away, the holiday eventually became a celebration of the Lesser Lord's birthday. I heard everyone was overjoyed when they welcomed her back to Sumeru. In those days, the festival was a huge deal, but because of the Academia's influence, people have gradually lost interest in the festival. The Academia actively participates in Sumeru's many holidays dedicated to Greater Lord Rukkhadevata. But when it comes to the Sub-Zero's festival, forget any funding. They practically act like it doesn't exist. Ez milyen makacs az akadémia különben, hogy már csak azért is az előző arkon Maybe they a see Lesser mindenük. Lord Kusanali's birth as Nem a confirmation mostani. of Greater Lord Rukkhadevata's death, so they're reluctant to celebrate it. Aw, but that's awful. It is. It's absolutely terrible. Sure, the Greater Lord founded Sumeru, but hasn't Lesser Lord Kusanali been the one quietly protecting us for the past few hundred years? Just remember that we're still out in public. Don't get too carried away now. I know that people over by the Grand Bazaar still hold the Sub-Zero's festival to this day. But I hadn't met any of them before, so I was never able to contribute. But recently, I made a friend there who also follows Lesser Lord Kusanali. I gave her my savings because I want her to throw a wonderful festival this year. That's the least I could do for Lesser Lord Kusanali. Hold on, my lady. Does this friend happen to be Nilu, the one who sends flowers to the estate? Yes, that's her. I saw her leaving the other day with a nervous look on her face. It seemed like she was hiding something in her arms. Did you give her something? Yes. Initially, I didn't have much Mora prepared, so I had Nilu sell one of my skirts. I've agreed with Nilu to meet up at the Grand Bazaar today and see how things are coming along. Dia, would you accompany me? Sure. Visszamegyünk a bazárhoz, akkor szerintem ebből még carry mindig nem lesz. No, that would be too much, even for you. Ebből még mindig nem You lesz might as well just születésnap. accept the lift. If I let you walk, who knows how long it'll take us. And if anything happens to you, then I'd really never hear the end of it from your father. Mi is jöhetünk? But of course, Nilu will be thrilled to hear there are more people interested in Lesser Lord Kusanali. Akkor kellett volna nekiállnom a születésnapnak, amikor bejöttünk ide. Gondoltam. Csak azért akarom megcsinálni, mert ez az egy küldetés hiányzik az egészből. Tehát ki van már maxolva az event, már csak a harmadik küldetés kéne megcsinálnom. De így nem fog menni. Jaj, irány a bazár. Na, lehet, hogy innen gyorsabb. Oh. Ja, hogy lemegyünk. Ojvé. Meg lett Nilu. Sorry I'm late, Nilu. Oh, Dunyarzad. It was taking you so long that I assumed you got trapped at home, but you made it in the end. Uh-oh. But if Dia's here, that means you got caught, right? Így is lehet mondani. You could say that, but everything worked out. She's on our side now. Not completely. Oh, and who are these two? Oh, meet the Traveler and Paimon, my two newest friends. They're visitors who just arrived at Sumeru City and are looking for information on Lesser Lord Kusanali. So you're followers from another land? Hát nem igazán. Oh, really? Well, that's okay.
you're still invited to the Sub-Zerus Festival. By the way, Dunyarzad, we've already started decorating the Grand Bazaar. It looks spectacular, thanks to your generous contribution. You're very welcome. It's the only thing I could do. Do you still have enough Mora? Probably? But don't sweat it. We've already finished renovating the stage. Come on, I'll show you. Stage. Wow! This place is amazing! Not bad. Last time I was here, the stairs were full of holes. The stairs were nothing. A little while ago, we discovered that the tree above the stage had a huge chunk of bark ready to fall off. Mr. Zubair was worried sick. We reported it to the Academia many times, but they never sent anyone to deal with it. We didn't want anything bad happening, Akadémia so we were tojik going a to cancel all fejetekre. the stage performances. És miért nem küldtek senkit, hogy megjavítsa? Oh, Vagyis probably because it was the gondoskodjon theater róla. asking. The Academia looks down on performers like us. They probably think it would be best if the theater closed down completely. We can't let that happen, though. Not only would everyone involved in the theater go hungry, but then we wouldn't be able to hold the Sub-Zerus Festival anymore. Thank the Dendro Archon for Dunyarzad. With the Mora she gave us, we hired someone to patch up the tree, and we also gave the stage a much-needed makeover. The stage is going to be even prettier when it's festival time. I can't wait for you to see it. And I can't wait to Én see you on is the alig stage. várom. You've been practicing so long already. It's almost time for your dream to become reality. It's our dream. I'll do my best for the two of us. Nilu, what are you gonna be doing at the festival? She'll be dancing the Táncolni fog. dance of Gondoltam. Sub-Zerus, the most important performance at the Sub-Zerus Festival. Dunyarzad, have you told them the origin of this holiday? I only told them about the Greater Lord and Lesser Lord so far. Okay. Then I'll tell you two about how this holiday came to be. According to legend, the Sub-Zerus Festival was originally the Goddess of Flowers' birthday celebration for the Greater Lord. A long, long time ago, on one of Greater Lord Rukkhadevata's birthdays, her friends threw her a celebratory banquet. Some of the gods got drunk. One started playing music, and the Greater Lord started singing, so the Goddess of Flowers began to dance. As she danced upon the grass, countless beautiful parisaras began to bloom wherever she stepped. Those brilliant purple flowers became her dazzling stage. All the gods clamored, "Oh, if only time could stop at this very moment." Úgy hangzik, hogy nagyon jól szórakoztak. Of course they did. Nagyon jól When érezték people magukat. mention the gods, they always think of the Archon War. But Sumeru's gods also had happy times. Although they aren't around anymore, they're preserved in our tradition of dance. This outfit I'm wearing is apparently based on how the Goddess of Flowers looked. Though we're just tiny people compared to the divine, we still have to do our best to make sure that the birthday girl feels loved on her special day. Nilu, you of all people will definitely be able to convey our well wishes to the Dendro Archon. I also noticed that you went the extra mile and scattered parisaras around the stage. They symbolize the Goddess of Flowers, after all. It's just a shame that all the real parisaras went extinct after her death. Yeah. The Greater Lord brought forth parisaras in memory of the Goddess of Flowers. But she ultimately could never truly replicate that beautiful purple. Thinking about the Goddess of Flowers dance makes me wish I could have seen it. If my stage were anything like that, I'd be thrilled if I had just 2 real parisaras on the stage. So, Traveler and Paimon, what do you think? All of Lesser Lord Kusanali's followers will be there for her birthday. It'll be a good opportunity for you to learn more about her. Ooh, Na, nehogy ott Paimon leszünk. thinks that's a great idea! Hey, come on! There's nothing wrong with enjoying a festival. Besides, it's Lesser Lord Kusanali's birthday. She'll be happy to have more people who are celebrating it. So how about we all attend the Sub-Zerus Festival together? Úgy hangzik, mint egy terv. Let me show you which stage decorations we've picked out so far. Traveler and Paimon, if that doesn't sound interesting to you,
Then feel free to explore the area. Everyone at the Grand Bazaar loves Lesser Lord Kusanali, and we're all looking forward to the Sabzeruz festival. In that case, we'll take a look around. Akkor még egy darabig ebből nem lesz haladás. Kumari. Whoa! What's with your yellow hair? And why do your clothes look so funny? Are you an outlander? Did you know Miből that the találtad ki? Sabzeruz festival is about to happen? There'll be loads of fun things to do at the festival. But the best part is when Ferris, the Knight of Flowers, passes out candy to everyone. Nyilván egy gyereknek az lesz a legnagyobb élmény, hogy cukorkát osztogatnak déjjel. Huh. Revamping the stage for the festival couldn't have been easy, that's for sure. I bet this year's festival will be one to remember. I don't know much about the Grand Bazaar, but I do know that the residents here have a penchant for song and dance. Two things that the Academia doesn't particularly approve of. Oh, and the perfume sold around here is a lot better than what you'll find elsewhere. The fragrances are longer lasting and they're gentler on your skin and... I mean, that's what I've heard at least. Farhad. Things are really shaping up, and there's a buzz around the festival this year. We're expecting people from all over to come by this year and buy things during the festivities. Don't be fooled into thinking that Sumeru City has the best of everything. Some festival snacks are only offered here in the Grand Bazaar. And when it comes to musicians, dancers, or singers, the Grand Bazaar's got the best of the best. Sure, those folks at the Academia might not like it, but what's a festival without song and dance? Jogos. Bent is van valaki. Jadunyarzad. Milu, your outfit looks amazing. There's also something different about you from when we first met up. I thought I'd add a little extra pizzazz to my dress for the festival. Most esküszöm, azt hittem, hogy pizzát adott a ruhájához. Wow, did you sew all that yourself? Uh-huh. Sewing is a fundamental skill for everyone in the theater company because we make all our own costumes. Did you know that Mr. Zubair not only can make costumes, but props too? I've noticed that you can't keep your eyes off this crown. Would you like to try it on? May I? Of course. The legends say that the goddess of flowers had beautiful horns on her head, so this crown was made to reflect that. Dunyarzad, you look absolutely stunning with it on. It's like I'm looking at the goddess Nem of adtad flowers oda neki, herself. miről beszélsz? Ej. Rimati. Ah, dancing at the Sabzeruz festival. You know, I also danced when I was younger. Good for you. As a child, I even asked my grandmother why we performed the dance for the Lesser Lord when it was originally done to honor the Greater Lord. My grandmother said that Greater Lord Rukkhadevata is a beloved deity and honored by all. And Lesser Lord Kusanali is too. If the goddess of flowers ever knew Lesser Lord Kusanali, then she would certainly have wished to be her friend and hold celebrations for her too. The Sabzeruz festival has been losing its appeal over the years. That is, until a wealthy benefactor stepped in this year and brought the festival back to life. I heard she forked out a lot of mora to make it all happen. Hey! Is that who Paimon thinks it is? It looks like Catherine. Catherine eltévedt. Biztos leváltotta magát, aztán kis szabadidőt engedett magának. Volt az Adventurer Guild-es Catherine-en Akasha Terminál? Vagy ő az eredeti? Come to think of it, Paimon's only ever seen her behind the counter at the Adventurers Guild. This is the first time we've ever seen her taking a break.
Az biztos. Hey, Catherine. Ha nem tudja, kik vagyunk, akkor ő az eredeti. Oh, De hey! tudja. It's the Traveler and Ez Paimon! nem jött be. What's shaken? Whoa. Break time Catherine sure sounds a lot less formal than usual. Paimon was still waiting for her to say Ad Astra Abyssosque. Sure. Megszokás. Standing behind the counter at the Adventurers Guild doesn't require any complicated functions. But saying and doing the same old things over and over again can get pretty monotonous. Like watching the same Fontaine movie day after day. But take you Fontaineben two, for van mozi. example. You travel across Teyvat to enrich your lives and gain new experiences. Well, we enjoy traveling across Teyvat and all that, but we're mainly looking for clues about her brother. Yes, you should keep searching. Sometimes the answers we're looking for aren't necessarily at our intended destination. Instead, they're found along the way. Adventurers-osan nincs. Ja. Én is úgy emlékszem, mintha rajta nem láttam volna. És azért gondoltam azt, hogy ő az eredeti esetleg, de az eredeti az meg... Bár mondjuk az Akasha terminálon keresztül lehet, hogy valamilyen módon kommunikál a többi hasonmásával. Haven't we heard someone say something Ja, pretty similar kösz meg olasz. Anyways, what brings you out here, Catherine? Te is nagy fanja vagy a Sabzerus Fesztiválnak? No, not particularly. I guess you could say that I'm loving the recent atmosphere here. If festivals bring happiness to everyone, then that's where their true value lies. Oh, it looks like it's about time for me to be heading back now. Alright, we'll see you next time at the Adventurers Guild. Oh, by the way, thanks for connecting us with the Eremites. We've already made some great friends in Sumeru City thanks to you. I'm sure you two will get along well with the people here. You've already been blessed by the element of Dendro after all. See you around. Megfigyelted, hogy zölden világítok? There's something really different about Catherine today. Hey, Traveler. Paimon. Oh, hey, Dia. What's going on? I've got something to tell ya. My lady knows you're looking for ways to meet Lesser Lord Kusanali, and she's been trying to come up with a way to help you. Well, I have an idea that might help. Are you serious? Kivele? We'd love that. It might not necessarily pan out, so don't get your hopes up too much. I'll need to take you two somewhere and ask someone some questions. És Dunyárzad? My lady is feeling a little worn out at the moment. Nilu's found a place for her to rest. After I take my lady home, let's meet in front of the Citadel of Regzar. Sounds like a plan. Let's head over to the Citadel of Regzar and wait for... Ahahaha! Sejtettem. Nice. Meg tudjuk ünnepelni Nahidát, előre hozzuk a fesztivált. Oh. Maybe she overslept. Gyorsan hozok be. We're here! Miért nem volt ezeknek What's got hangja? you all looking so worried? Miért nincs Candace-nek hangja? She's just running late. What the fuck? Hogy lehet félig szinkronizálni valamit? But I was told she had left first thing this morning. And now Sino's here, but Nilu's still nowhere Fél to be perc is itt found. vagyok. Most nem értem, de miért... Miért félig van szinkronizálva? Vagy lehet, hogy az update-nél valami audio file más nevet kapott véletlenül? De ez itt tök furcsán jön ki. A rablásos üggyel jutottál We valamire? interrogated the people in charge of the caravan on the day of the incident. Ja igen, mert eddig az történt, hogy nyomozgattunk egy rablás ügyébe, mert valami nagyon veszélyes anyagokat elraboltak valami kereskedőktől.
Valami elég gyanús kereskedőktől, azt is hozzá kell tenni, mert nagyon titkolóztak. Meg segítettünk közben előkészíteni a terepet itt a fesztiválnak. És most valahol itt But they csatlakoztunk were be. technically the victims of the case, and all their goods were lost, so there was no evidence to investigate. Their goods are certainly suspicious, but until we recover them, all we can do is to observe the caravan under the guise of protection. We contacted the original seller of the gem. Apparently, he sold the other half to a young man in the desert, but that's all he could tell us. Wait, És you think Nilu is Nilu's eltűnt, az igen. disappearance is connected to all this? Ja, hogy a Nilura mondták, hogy biztos elaludt. Traveler, Candace, there's no time to waste. Let's try to follow her trail. Jó van, csak hogy ne vezessek félre Can you senkit, stay back and átneveztem explain the Nahida situation to everyone szülinapra. when they arrive? Na, itt szerintem valahogy mappásítva van a dolog, és lehet, hogy Candice meg Digneri mappája az valahol Let's start with the Grand félrecsúszott. Bazaar. Ez kell nekünk, jó. Nem akarok a másikba belefutni. Irány a bazár. Ó, ez nem működik. Ajaj, nem járok eleget Sumeru City-ben, és nem ismerem az útvonalakat, de talán... Innen bejutok oda? Ja, bejutok, mert jelzed. Nem jutok. Fuck. de talán... Mutasd már, hogy honnan megyek, mert nekem ez egy labirintus, ez a város. Ott a küldi valahol. Jaj! Na. Visszatértünk a bazárba. Mr. Zubair! Oh, hello. Did you need something? We're looking for Nilu. Do you know where she is? Nilu. She left bright and early this morning. Said she had to help out a friend. Was she by herself? And did you happen to see which gate she used to leave the city? Well, she definitely left alone. As for the direction, I think she left through the gate to the north. So, the complete opposite direction of Pardis Di. Did something happen? This is no time for practical jokes, you know. Mr. Zubair, could you send word to Pardis Di if Nilu comes back to the Grand Bazaar? Of course. I'm sure she just got caught up in something. Still, let me know if you find her. We will. All right. Let's leave through the north gate and see what we can find. Okay. Menjünk gyalog, mert aztán még beleteleportálok valahogy az Arkon Questbe, aztán megint letiltom ezt a helyet magamnak. Miss Navita, have you seen Nilu this morning? Nilu? Oh yes, I saw her head out of the city. She was wearing the prettiest outfit. Which way did she go? That way, I believe. Was there anyone following her? Did everything look okay? I mean, it looked like she was in a good mood. She even stopped to say hello. And no, I didn't see anyone else. All right. Thank you. Tehát Nilu elhagyta a várost, úgyhogy már elő volt készülve az előadására. Have any of you seen Miss Nilu from Zubair Theater come this way? Yes, General. I saw Miss Nilu cross the bridge after leaving the city this morning. There was a man waiting for her on the other side. Wait, could that be the person who bought the second gem? Did you see the man's face? Unfortunately, no.
He was too far away. Understood. If she comes back this way, tell her to find me at Part East DI. Yes, General. Let's keep going. Ha visszatér, akkor találja meg Sainót a Pardis DI-nál, de egyébként Sainó meg megy utána, tehát rohadtul nem lesz ott, ahol meg kéne keresnie Nilunak. Nem akarok most itt a felesleges harcokat vívni. Bár most itt eszembe az egy izé volt, na mindegy. The trail ends here. Aranara vagy mi a There's no tököm. one else we can ask for clues. Mondjuk lábnyomok vannak, csak egy kicsit kaotikus. With this many traces, it's easy to get mixed up. Let me take a closer look. Szimatolt ki. Na, bocsássatok meg egy pillanatra. Mindjárt jövök. Sure. We'll continue analyzing the footprints over here. Beszélgetnem kell pár régi ismerőssel. Azt ne hagyjam itt. Hon vagy? Arasaka, it's you! Why would you need to hide? We're friends, aren't we? Oh, why? De... Miért? Mondjuk az egész Aranara nem volt leszinkronizálva, tehát ez a nem csodálkozok, hogy nincs hangja, de akkor már ne legyen Paimonnak se. Ez annyira furcsa hatással van rám, hogy nem tudom leírni. Did you see a girl walk by? A Nara... Egy narát fehér? Piros hajjal. Really? Which way did És she go? merre ment? A messy pile of rocks? Gondolom Oh, Asvetta. that makes sense! Thank you, Arasaka. Arasaka, about the other thing you mentioned. És eltűnt. Well, guess that... Well, let's tell Sino and Candace what we learned. Oké. Ez a küldi egyébként hosszabb, mint gondoltam. Még a végén lehet, hogy be se tudom fejezni. The Fane of Ashwata? Where did you get this information? Az titok. We were tipped off by some friends. We can vouch for the information. All right, I trust you. Another vision? És mit mondtak? Was Nilu one of the voices? Let's head towards the ruins for now. Menjünk. Azt össze kell szedni. Oké. Mert Sumeruval még nagyon sokat össze kell kaparnom. Dendroculust. Hogy kapnád be? Már bocsánat. This area is usually full of treasure hoarders. Ott van. It's Nilu! I don't think she can hear us. Come on, let's go! Menjünk. Oh. Ezt én már kerestem a múltkor, de nem tudom ez hol van. Mindegy, most nem érünk rá erre. Ha egyértelmű, akkor összeszedjük, de ha nem, akkor kihagyjuk, aztán majd máskor. We knew there'd be a bad guy with you! Leave her alone, you... Satos? What are you doing here?
Ez marha bosszantó, hogy csak Paimonnak és Sidonnak van hangja. Can't we stick to one question at a time? Oh wait, that one doesn't count. Dreadful cacophony! Are we not allowed a quiet place to practice? Ez nekem új. Sarouche! Jó újra látni. And my Yasnapati! You know this red floating being? Excuse you. I, Sorouche, am a noble pari, and the bloom guard of Quarina. Okay. Sarouche is a pari we met in the Vorukasha Oasis. She's really nice. You just have to get used to the way she talks. Azt gondoltam, csak még eddig sose láttam, még más videójában se. So you're the one who bought the other gem! A Wijat Eye Pari. Sounds like something I've read about before. Now's not the time for riddles. Everyone in the city is still worried about Nilu. Message? What message? Don't tell me Rashnu fell asleep halfway there. Again! Oh, hearing That's that a means this is Rashnu. all starting to check out. Ajj, Who's Rashnu? én is ezt kérdem. Egy másik pari. Hold on, let's Ez take this one thing at a csodálatos. time. First, what are you guys doing here? Tehát Nilu megüzente, hogy elment valamerre, csak éppen nem ért el a városig az üzenet. Oh, fuck my Sarouche, they're life. here. Nem lesz időm befejezni a küldit. I've had enough of these insufferable rascals, wreaking havoc in the desert right and left. Értem. Wake up, Rashnu! We need to teach them a lesson or we'll never get another good night's sleep. Szóval Rashnu az a pariknak a Lailája. I'll trap them with my thorns when they pass by, and you can take care of the rest. Perfect! They don't stand a chance. Let's give them a taste of sheer terror! What in the thorns? Boss, the wagon is stuck! Huh? Now! Oh, fuck. Valahogy sejtettem. Oh, Jesus. What? Bombs! There are bombs falling from the sky! Jó van. Stop panicking! Get the wagon. Oké. Valahogy éreztem, amikor ez a három pari megjelent, hogy itt valami új mechanika lesz, és velük fogunk menni. Who might you be? Brazen youth! Have you any idea to whom you speak? És tudja, kivel beszél. So you're not entirely ignorant after all. Fine, I'm willing to call it a day. But if those scoundrels continue to disrupt the peace of this land, I will show no mercy. Oké. You really can get along with anyone, huh? Sethos fulfilled his duty well. I have come here for a monumental task. What task? I heard Lesser Lord Kusanali is currently celebrating her birthday in the city. As her familiars, the Pari have decided to bestow upon her a special gift. As decided by Elder Zervin, the Bloomguard of the Pari, that would be me, will present the Dance of Sebzerus to Lesser Lord Kusanali, a tradition passed down over the centuries. Good thing
I did. How was I to know the current version is nothing like the original? Well, there are bound to be changes over the centuries. Ja, évszázadok alatt simán megváltozik egy szokás. I appreciated young Nilu's determination, so I invited her here to practice in peace. Oh, so that's what happened. Feels like we've been chasing bad guys for days, but in the end, there were no bad guys at all. It was all for Nahita's surprise. Ugye ezt akartam mondani, hogy még azért a veszélyes anyag az még That would mindig el van explain why they tűnve. chose a remote path away from Aru village. They're lucky you didn't catch them in the act. Okay, remind Paimon not to get on Candace's bad side. Oh yeah! What? It was a gift from King Deshret to Lesser Lord Kusanali. I only know the basics. I never thought these two gems could be connected to the relic from the legend. But the Weejat Eye was lost after the cataclysm in Conria, buried deep beneath the sands. And Lesser Lord Kusanali turned the Quarina into a divine bird, tasked with guarding the border between new birth and death, Yeah. until the bird shattered into pieces and gave rise to the party. So Candace actually saw things recorded by the Weejat Eye. Technically, the eye belongs to Lesser Lord Kusanali. Why don't you just give it back? Ja, hát ezt még nem ismerjük ebben a végigjátszásban, de ezt fully understand your reasoning. elég szomorú sztoria van As well as my Yasnapati. Then well, are you going to let me Nahidának. teach the girl the dance of Sub-Zeros, or do you intend to drag this on incessantly? She's got a point. Now that we know it was all a false alarm, let's go back and tell everyone what happened. They're probably worried. I'll tell the other Matra to keep an eye out for that caravan. If we find evidence of any misconduct, we won't let them off lightly. Focus! No more distractions! Now, follow along! Na oké. Tehát Niru megtanul táncolni. Nekem most vissza kell menni. Ide. Nem is tudom, honnan lenne jobb. Oké. Nem tudom, ez a sok spammerős fiók ezeket feltörték, vagy direkt erre csinálhatták Twitch-en. Nope, it was all just a misunderstanding. How are the preparations going? I think I'll check it over later, though. We were so worried about you all, it was kind of hard to focus. Great! We don't have to worry about missing the parade! Hát, hogyha meg tudom csinálni. Nem szeretek a középpontban lenni, de legyen. Nem tudom mit kell csinálnom.
heard you play music before. Actually, I have a favor to ask as well. These are the Még decorations valaki, for the akinek van flower hangja. carriage. Could you bring them to the sanctuary of Surasthana and hang them on the carriage? Oh, it would mean a lot to have the Night of Flowers personally decorated. Örömmel. We're done. Now we just have to go to the sanctuary of Surasthana and hang the decorations on the flower carriage. Jaj, remélem nem kell majd itt is vezetnem azt a hintót. Huh. Wonder what the sanctuary looks like the night before the festival. Let's go check it out. Az igen. Ez elég komoly hintó, baszki. És persze, hogy egy hintán fog ülni. Jé! Hát beszorok. Na. Várjuk meg, nézzük meg a parádét. Előbújt, akit nagyon keresünk. Miért ilyen szomorú? Ja. Értem. Szervezésnél ugye próbáltuk lerázni, volt egy olyan alkalom, amikor odajött szimatolni véletlenül környékünkre, aztán szegénykét eltereltük. Még azt is tudja, hogy én kaptam a szerepet. Az igen. Are those Parisaras? Ez viszont nagyon bosszantó, hogy itt is kéne, hogy legyen szinkron hangja mindenkinek. És itt is ugyanolyan bugos. What? És most mindenki látja őket, vagy mi van?
Megünnepeltük Nahida szülinapját. Valamit itt nagyon elszúrtak ezzel az eventtel kapcsolatban. De tök érdekes, mert az első két küldinél még mindenkinek volt hangja. Lehet, hogy nálam történt most valami a játékkal? Mert volt azóta egy minimális update. Lehet, hogy az valamit keresztbe tett nálam. Na, ezek miben sántikálnak? On that topic, I wonder how much it's worth. Az ilyenek nagyon ki tudnak készíteni lelkileg. An alarm. Yes, that's what I heard just now. Dear friends, a critical moment has arrived. It is time to come together and play genius and... Ja, Saino mindig TCG-zni akar, ugye ez a kártyajáték a Genshinben. Istenem. Tainarinak dolga lett. És veled mi a helyzet? Te is jól érzed magad? Great Archon, you have a long life ahead of you. Isn't it too early to draw such a conclusion? Thank you for your kindness, Great Archon. But we Pari have our own duties, and we find the city a bit too noisy. Well, that's also true. I have fond memories of my adventures with Pale Floater and my Yasnapati. Ez is már hát tetszik, hogy Pale Floater lett Paimon. I felt like this Sub-Zero's festival had surprises for everyone. When you called out the Aranara, Paimon nearly fell out of the sky in shock. No wonder Arasaka was so flustered. He was trying to keep it a secret. Ja, azért tűnt el olyan gyorsan. I'm sure everyone in Sumeru loved the surprise. It felt like a dream. Nahida? Hát ha ez egy álom, akkor minden meg kéne tennünk, hogy emlékezzünk rá. Őrizzük meg ezt a pillanatot. Valami olyan sztori van Sumeruban, hogy az akadémia elszipákolja mindenkinek az álmait, és ezért senki nem álmodott, tehát nem tudja milyen sokáig. És valahogy ezt oldjuk meg majd valamikor, ha eljutunk oda. De még ezt még nem is tudjuk, mert még ott nem tartunk. Paimon's the only one allowed to float next to her.
És sikerült a végére járnunk. Nem semmi. Megünnepeltük Nahida szülinapját. Majd egyszer megfogjuk az Ark Conquest-ben is, de azt hiszem legalábbis, de az még odébb van. Mert apró spoilereket ismerek, mint például, hogy az Akadémia le fogja tiltani valamiért ezt a fesztivált. De a részleteket azt már nem tudom így mögötte, hogy mi az oka. Hát ez egy nagyon kaotikus epizód volt, de igazából így mindent, amit terveztem, azt sikerült belesűríteni. Még ha nagyon össze-vissza is ugráltunk a témákban. Köszönöm szépen, hogy csatlakoztatok, ez már talán 47. részünk volt, közeledünk az 50-hez. És jövő héttől kezdve már csak 3 órás streamek lesznek, tehát nem minden 5. rész lesz 3 órás, hanem az összes rész 3 órás lesz, hogy picit jobban tudjunk haladni. Következő alkalommal pedig Zsongli első story questjét fogjuk csinálni, mert a Liu és story questekkel nagyon le vagyunk maradva, úgyhogy azokat elkezdjük bepótolni. Még egyszer köszönöm szépen, hogy itt voltatok, mindenkinek szép estét, jó pihenést kívánok, és remélem, hogy találkozunk a következő alkalommal is. Sziasztok!